Bali, egy egzotikus paradicsomi sziget, tengerparti luxusvillákkal, lélegzetelállító természeti kincsekkel és a teljes nyugalom ígéretével. Legalábbis a képeslapok szerint. A sziget a valóságban viszont ennél sokkal többet rejt. A balinézek ősi vallása, meghökkentő szokásaik, egyedi művészetük alapvetően határozzák meg a sziget mindennapjait. A legtöbb odautazó előtt ezek a dolgok mégis ismeretlenek maradnak. Ebben a filmben mi ezeket fogjuk bemutatni önöknek. Budapestről indulva átszállásokkal körülbelül egy nap alatt lehet eljutni Indonézia legismertebb szigetére, Balira. A sziget legnépesebb városa Denpasar, ahol a repülővel érkező utazók is landolnak. Mátai András vagyok, és bár volt szerencsém a világ több pontján is megfordulni, Balin most jártam életemben először. Viszont abban a szerencsés helyzetben voltam, hogy két társam meglehetősen jól ismeri ezt a szigetet. Csapó András az operatőrünk 1 évig járt itt egyetemre, mi alatt sikerült a helyi kultúrát mélyebben megismernie. 30 Rita pedig 3 éve talált rá itt új otthonára, ahol jelenleg is idejének nagy részét tölti. Mielőtt viszont elindulunk felfedezni Balit, hadd mondjak el pár érdekességet a szigetről. Sok ember nincs tisztában azzal, hogy Bali Indonézia része. Bár ez nem is olyan meglepő, hiszen a 17 000 indonéz sziget közül Bali maradt meg a hindu vallás központja. Ez pedig nagyban meghatározza a helyiek szokásait, az építészetet, a művészeteket és a mindennapi életet. Olyannyira különbözik a többi szigettől, hogy itt még az időszámítás is más. A balinézeknek saját kalendáriumuk van. Sőt, nyelvük és írásmódjuk is egyedi. A helyiek viccesen azt szokták mesélni, hogy a sziget neve Bali a Banyak Libur kifejezésből ered, ami azt jelenti, hogy sok ünnep. És hát minden viccnek a fele igaz. Balin szinte egymást váltják a különböző ünnepek, amelyek mind a hindu valláshoz kapcsolódnak. De nem is szaporítom tovább a szót. Induljunk el, és fedezzük fel ezt a rejtelmes világot. Itt vagyunk a Tirtha Empul templomnál, és imádkozással kezdjük a napot, ami az elengedhetetlen kellék, egy áldozati kis kosárka, amit most itt meg is vásároltunk, és aminek később fontos szerepe lesz. Nagyon jó illata van, és a kis áldozati kis kosárkák, amik így néznek ki, ilyen kis aprók. Hány darabot kaptunk? 5. 5 darabot kaptunk, és nem véletlenül 5 darab, és nem véletlenül így néz ki. Ezt mind megtudjuk, hogy ez miért így néz ki, és mire fogjuk használni. A balinész templomokba csak úgy léphetünk be, ha előtte felvesszük a helyi viseletet, a szarongot. Ezt a derék körül körbetekert kendőt. Megkaptam a szarongot, de 2 fogunk kapni külön, ez a tiszta, a száraz, majd külön, hogyha belemegyünk a vízbe és a megtisztulásra, a fürdésre, akkor le kell ezt cserélni egy másikra, amiben majd bele lehet menni a medencékbe. Ja. Máshogy kötöttem. Máshogy van a lányoknak, és máshogy. Igen. A balinéz építészetet alapvetően 2 dolog határozza meg. Az egyik természetesen a hindu vallás, a másik pedig az időjárás. Egy klasszikus balinész templom inkább tűnik egy templomkomplexumnak a rengeteg medencével, belső kerttel és oltárokkal, amiket mind különböző istenségeknek állítottak. A trópusi időjárás miatt pedig minden nyitott, és az épületeknek teteje inkább csak az erős napsütés és a gyakori esőzések miatt van. Ami a Balira látogatóknak általában a legjobban tetszik, hogy itt milyen szépen fonódik össze a természet és az építészet. A fekete vulkáni kőzet kifejezetten jól mutat a bujjal gazdag zöld növényzettel. Meg is találtuk a guide-unkat, Madénak hívják, és ő fog itt keresztül vezetni minket a templomokon, megmutatja, hogy hogyan kell imádkozni, hogy néz ki ez a ceremónia, hogy ő lesz itt a úti kalauzunk. I already know about the name of this temple is Pura Tirtha Empul, right? So Pura means temple, Tirtha means holy water, and Empul means spring. So the temple with the holy spring water, maybe more than 1,000 years old. A legenda szerint élt egy király, Mayadenava, aki azt akarta, hogy az emberek az istenek helyett őt imádják. Ezért lerombolta a templomokat és megtiltotta a balinézeknek, hogy imádkozzanak. Mikor a nép ezt megelégelte, az égiek segítségét kérte.
Ők elküldték Indrát, az időjárás istenét, aki seregeivel elüldözte a gonosz királyt. Maya Denava erre bosszút forralt. Az éji leple alatt belopózott a katonák táborába, és fekete mágiával egy gyönyörű, de mérgező forrást fakasztott. Reggel aztán, mikor katonák ittak a vízből, egyből megbetegedtek. Látva ezt, Indra isten varázserejét felhasználva teremtett egy másik forrást, amely meggyógyította őket. Így lett a Tirtha Temple, Bali egyik legfontosabb és legszentebb helyszíne, ahová a balinézek azóta is rendszeresen visszajárnak. Sőt, manapság már sok külföldi is ellátogat ide, hiszen a megtisztulást vallástól függetlenül bárki elvégezheti. We build two statues so that we are remember or we don't forget about the stories of this temple. Also that means for respect to the good guy like Lord Indra, and also we are respect to the bad king. If there is not the bad king long time ago, so there is not spring here. Ez a fajta hozzáállás, miszerint még a gonosz királyról is megemlékeznek, hűen tükrözi a balinéz gondolkodásmódot. Életfilozófiájuk alapja az egyensúly, hogy mindennek van pozitív és negatív oldala, és hogy egyik sem létezhet a másik nélkül. Ugyanúgy, mint hogy ez a szent hely sem létezne a gonosz király nélkül. Ennél a templomnál a lányoknak össze kell fogniuk a hajukat, ki is van ide írva, és csak úgy mehetnek be a templomba. Úgyhogy most összefogom. Ahogy láthatják, rengeteg szigorú szabály van a balinézek életében, amik közül a szarong viselése és a nők hajának felkötése csak két egyszerű dolog. Ami itt látható, ez a szent forrás, a föld alól jön fel ez a víz, és a vízszint az mindig ugyanakkor, néha kicsit magasabb, néha kicsit alacsonyabb, attól függően, hogy mennyit esik. Ez a víz ebből a medencéből folyik le a túloldalra, a 3 kis medencébe, ahol a megtisztulási szertartást csinálják az embereket, ahol mi is most visszamegyünk, és ahol elvégzem én is ezt az imádságot és a megtisztulást. Számunkra a forrás teljesen misztikusnak tűnt, ahogy szabad szemmel láthatóan furcsa formát öltve bugyogott. Sőt, ez alkalommal még szerencsénk is volt, mert ha csak egy pillanatra is, de láthattuk a forrásban élő fekete halat, ami a helyiek szerint nagyon ritka dolog. A templom komplexumnak vannak olyan részei, ahová turisták nem léphetnek be. Ezeken a helyeken a hívők különböző szertartásokat végeznek, amiknek a távolból mi is több alkalommal szemtanúi lehettünk. Az ilyen ceremóniák visszatérő elemei a szentelt víz és a rizs, és ez utóbbinak egy elég érdekes felhasználási módja. A rizszemeket ugyanis a testük különböző pontjaira tapasztják fel. Ezek után már azt is értettem, hogy Bali szerte miért láttam annyi embert rizssel a homlokán. Megkaptam és felvettem azt a szarongot, amivel már bemehetek a medencébe, és megcsinálhatom ezt a megtisztuló fürdést. Azt hiszem jól kötöttem, nem? Jól lett? Jól áll. Jól áll? Piros, fehér, zöld. Mehetünk. Izgulsz, Andris? Az egyetlen dolog, amit miatt izgulok, hogy mennyire lesz hideg a víz. Mert hogy nincsen meleg. Hideg lesz. Nincsen meleg egyébként, és hát végigmenni ezen az összes forráson, meg áldogálni ott a medencébe. Hűvös lesz. Hideg, ugye? Jó. De megtisztulsz. Kár, hogy nem hoztunk pálinkát. A megtisztulás az belső megtisztuláshoz. So first you have cleaning your hand with smoke incense, and then you pray with a flower. And then you can pray. How long you want to pray? And then next to the second step we have your. A ceremóniák elengedhetetlen kelléke a füstölő, ami hitük szerint összeköti az ő világukat a szellemek és istenek világával, tehát a láthatót a láthatatlannal. Ezen kívül Made hosszasan magyarázta az imádkozás teljes folyamatát. Nem mondom, hogy mindent megigyeztem, hogy melyiket hova, melyiket mikor, fülem mögé, fejem tetejére, de remélem majd segít, és mondja, hogy na most mit csinálja. You're gonna help me, right? Yeah, and upper finish you put here. You need to help me because... Okay, so you can. So the
first one, without flour. Without flour. You have to clean your hand first. Tedd a kezed a füstbe. Cleansing your hand first. Yeah, cleansing your hand first, then you fry. Yeah. Okay, second. Okay, then yellow flour. Yellow one. Sorry. Yeah. And then you put on the top of your hand, and then you fry. Yeah, on your hand. On your hand. And then yellow and white. Okay, in the left of your hand. Okay, then you're finished, you can go into the water for blessing. I leave this here, right? Túl vagyok az imádkozáson. Ahogy láthattuk, mind nagyon szigorú szabályai vannak, hogy melyik színű virággal, milyen sorrendben és hogyan imádkozok pontosan. Először füstbe kellett rakni, majd az ujjaim végével összefogni és így imádkozni. Ennek meg volt a rituálja, és most mehetek bele a medencébe, és most következik a megtisztulás. Itt a medencében már egy fokkal egyszerűsödtek a szabályok. Minden kútnál ugyanazt a cselekvéssorozatot kellett végigcsinálnom. Először az arcmosás 3-szor, majd beleinni a forrásba szintén 3-szor, majd a fejemet a víz alá tenni egyszer, és így tovább, mindezt összesen 23-szor. Az egész folyamat nekem körülbelül 20 percig tartott. Amikor végeztem az egyik medencével, akkor pedig egyszerűen átmásztam a következőbe. Ahogy Madétől megtudtuk, minden forrásnak külön jelentése van. Külön kút van a karmának, külön a csakráknak. Sőt, van olyan is, ami az átkokat mossa le az emberről. Most jön az utolsó medence. Ez a 7 forrás, a 7 csakrát szimbolizálja, és itt nem balról jobbra, hanem jobbról balra kell menni, és az utolsó rész. De nagyon kell vigyázni, hogy nagyon csúszik a kő, de óvatos. A keleti filozófiák szerint az emberi testnek 7 csakrája, vagyis energiaközpontja van. Hitük szerint ezek a pontok fontos szerepet játszanak az ember fizikai és szellemi épségében. Félelmeimmel ellentétben a víz sokkal kellemesebb, mint azt úgy gondoltam az elsőre. És azt kell, hogy mondanom, hogy át tudok úgy szellemülni, tehát hogy érzem a megtisztulást, és ez lehet, hogy furcsán hangzik, nehéz így elmondani, de mindenképpen nagyon jó érzés, és egy nagyon kellemes emlék ez az egész megtisztulás. Jó volt. Törölközés, ruhacsere, visszaöltözök a rendes ruhámba, és megyünk tovább, Bali további kincseit felfedezzük. A balinézek életében iszonyat fontos a természet és a természetnek a tisztelete, amit itt háttam mögött is lehet látni. Ezt a hatalmas fát szaronggal tekerték körbe a tisztelet jeleként. Bali szent helyei rendkívül változatosak. A Tirta Empül egy forrásra épült, a következő helyszínünk viszont már a dzsungel közepén egy völgyben helyezkedik el. A hegytetőről a völgybe 300 lépcsőfok vezet lefelé, ami a rekkenő hőségben igencsak emberpróbáló volt. Főleg azért, mert szent hely lévén itt is viselnünk kellett a szarongot. Ez a különleges helyszín egy 1000 éves temetkezési hely. Bali egykori királyának, Anak Wungsunak és családjának a tiszteletére készült. A legenda szerint a király akkor talált rá erre a völgyre, amikor épp egy csendes helyet keresett magának a meditációhoz. Ez a környezet annyira megtetszett neki, hogy rögtön a kedvencévé vált.
Halála után itt helyezték végső nyugalomra. Leérkeztünk ide a Gunung Kavihoz, és mögöttem láthatóak a sziklasírok, de nekem ami leginkább tetszik ezen a helyen, az a környezet, hogy milyen bújjal zöld a növényzet, a kövek, a fák, a táj és a látvány, és az egyszerűen lenyűgöző. Bár ezt a helyszínt is gyakran látogatják turisták, a helyiek itt is zavartalanul végezték szertartásaikat. Itt már kezdtem megbizonyosodni arról, hogy a balinézek életében tényleg a vallás az egyik legfontosabb dolog. Magának a szigetnek, Balinak és a balinéz embereknek is az életében a művészet nagyon-nagyon fontos szerepet játszik. Ahogy itt is látszik, éppen egy ceremóniához használatos kelléket festenek, és lehet látni, hogy milyen aprólékosan ki van dolgozva, és hogyan minden egyes kis négyzetcentéjét milyen alaposan festenek itt meg. De nem csak a művészetekben, hanem a mezőgazdaságban is ugyanezt a precizitást láthatjuk. Balin bármerre járunk, előbb-utóbb rizsföldekbe botlunk. És még itt, a dzsungel közepén, a Gunung Kavi mellett is találtunk rizsteraszokat. Amúgy azt érdemes tudni, hogy Indonézia a világ egyik legnagyobb rizstermesztő országa. Természetesen a helyi gasztrokultúrának legnagyobb részét is a rizs teszi ki. Mondanom sem kell, hogy a legnépszerűbb nemzeti ételük is rizsből készült. A neve nasi goreng, vagyis sült rizs. A Tirta Empül és Gunung Kavi nyitva áll a turisták előtt. Ezeken a helyeken bárki szemtanúja lehet a helyi szertartásoknak. Balin viszont rengeteg olyan esemény van, amelyek vagy szűk családi körben, vagy a turisták szemétől távol történnek. Ahhoz pedig, hogy igazán megértsük a sziget egyedi kultúráját, elengedhetetlen ezeknek az eseményeknek a megismerése. Közben megérkeztünk egy tipikus balinéz családnak az otthonához, ahol mit fogunk látni, hallani? Annett már vár bennünket, és be fogunk menni, és beszélgetni fogunk a helyi kultúráról, szokásokról, ceremóniákról, hogy egy kicsit te is jobban beleláss ennek a hátterébe. Menjünk! A második családomnál. Na, gyertek ott, hátul le is tudunk ülni ott a hangszereknél, jó? Egy hete vagyok itt Balin, és így kezdem már érezni, hogy mi a különleges ebben a helyben. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy ti lányok, Rita, te 3 éve, Anett, te 12 éve, hogy mi az, ami elvarásolt titeket. Baliban nagyon szeretem azt, hogy itt szabad vagyok, és ehhez a nagyfokú szabadságérzethez, ami itt rám rakódik, hozzájön az embereknek a közösségi élete, a mindennapi ünnep, ami körülbelengi ezt az egészet, az ízek, a hangok és az illatok. Anett, te tudtad, hogy 12 évig fogsz itt, vagy ilyen hosszú ideig itt fogsz lenni, vagy ez így nem így? Hát, talán valahol legbelül számítottam rá, de nyilván nem ezzel a tudattal jöttem ki először. És mi az, ami miatt itt ragadtál? Igazán hasonló ahhoz, amit Rita is mondott. Az ember, ez az egész kultúra, amit a mindennapokat körbelengi, ahogyan mondani szoktam én is, hogy Bali az egy színes, ízes, illatos világ, ami tényleg a mindennapok, minden egyes pillanatára ez jellemző. Te, mint külföldi része tudsz lenni a balinézek életének? Ilyen szinten? Ugye neked indonéz férjed van, így van, és 2 kis csemetéd, kis látta. 2 kis rosszaság, ez teljesen igaz.
Én úgy gondolom, hogy a balinézek nagyon befogadóak. Nyilván valamennyire azért az ember megmarad egy picit külföldinek, de hát ez szerintem valahol abszolút természetes. Tudnál nekem példákat mondani, hogy milyen különleges ünnepek, szokások, tradíciók vannak, ami meghökkente, különös? Tulajdonképpen az ő életük arról szól, hogy vagy szertartáson vannak, vagy szertartásra készülnek, és ez nem is túlzás, ez a rengeteg ünnep, ami a mindennapjainknak a része. Amik talán igazán különlegesek a külföldi ember számára, azok az életrítusok, amin az egyes balinész hindu embernek át kell esnie az élete során. Ez ugye már kezdődik az anyamévben, aztán a születés, nyilván az egyik legfontosabb, a 3 hónapos baba ceremóniája, amikor először érintheti a földet, aztán pedig előtte 3 hónapig nem érintheti. Így van, ugye a föld alatt, a tenger mélyén, a sötét erdők mélyén laknak a szellemek, démonok, ugye ez a tisztátalan rész tulajdonképpen, és egészen addig a gyermekek nem érinthetik a földet, amíg el nem érték ezt a nagyjából, ami számításunk szerinti 3 hónapos kort. Innentől válnak nagy részt emberré, egészen addig még az isteni világhoz tartoznak. A balinézek számára az életrítusok azért fontosak, mert hitük szerint csak ezek megléte után reinkarnálódhat a lelkük. A ceremóniáknak szigorú lépései vannak, amiket sokszor még a balinész családok sem ismernek pontosan, így minden esetben egy hindu papot hívnak segítségül. A szertartás napján a család hálát ad Istennek a gyermek megérkezésért, hiszen ezidáig hitük szerint a csecsemő az isteni világhoz tartozott, és csupán ettől a naptól kezdve válik igazán emberré. A hosszú élet szimbólumaként a baba fejére először fehér cérnát tesznek. Ezt követően különböző állatok testrészeivel szimbolikusan megtisztítják a gyermeket. Itt például csirkelábat, kacsacsört és disznólábat érintenek hozzá. A baba lába itt érinti először a földet. Ezután a gyermek megkapja első tradicionális ruháját, és hivatalosan is nevet kap. Ő itt a kis Kadek. A ceremónia azzal zárul, hogy levágják a csecsemő pár hajtincsét, amit kis kosárkába téve a föld alá temetnek. Aztán ezután, ami nagyon fontos, az a fogcsiszolás szertartása, az egy igazán különleges, és azt hiszem mindenkinek a fantáziáját ez izgatja egy kicsit. Tulajdonképpen az a lényege, hogy az emberből kiűzzék az állatias negatív ösztönöket. És nem a fogorvos végzi ezt a szertartást, hanem egy pap, egy balinész pap. Aztán ennek a mértéke ez lehet ugye kisebb-nagyobb, hogy mennyire csiszolják meg a fogsort, tehát ugye egy kicsit leegyenesítik a fogakat, hogy ne legyenek annyira hegyesek, főleg ha jól a szemfog. A szemfog, ugye? A szemfog Elsősorban a szemfog, illetve igen, tehát az első fog, aki, hát, amire a fókuszál úgymond a szertartás. Balira érkezésem után nekem is egyből feltűnt, hogy a helyieknek tényleg mennyire rendezett a fogsoruk. Akkor viszont még nem tudtam, hogy ennek ősi hagyományai vannak. A fogakat azért reszelik le, mert úgy gondolják, hogy ezzel csökkentik a bennük élő olyan negatív ösztönöket, mint például a kapzsiság, a féltékenység és a bujaság. Nem is véletlen, hogy a balinéz mondakörben az összes gonoszt hegyes fogakkal ábrázolják. A helyiek elmondása szerint ez nem egy fájdalmas beavatkozás, bár a látvány alapján nekem nem ez volt az érzésem. Inkább csak örültem, hogy a mi kultúránkban nem létezik ez a szokás. Ezt a ceremóniát általában tínédzserkorban szokták elvégezni. De ha akkor nem, akkor legkésőbb a házasság előtt, mert enélkül a balinézek nem házasodhatnak. És ez még mindig nem minden. Anett elárult még egy nagyon fontos dolgot.
A fogcsiszolás egy annyira fontos szertartás a balinézek életében, hogy az még a holttesten is elvégzendő. Tehát, hogyha valamilyen oknál fogva az élete során, az adott ember élete során ez nem történik meg, akkor a holttesten is el kell végezni. Ha már itt a holttesteknél tartunk, van esetleg bármilyen különleges temetési szertartás vagy szokás? A halott hamvasztás. A halott hamvasztás ugye visszavezethető arra, hogy a balinézek a lélek újjászületésében hisznek, tehát ugye itt van ez a reinkarnáció elve. Így a léleknek meg kell szabadulnia a ruhájától, a testtől, ahhoz, hogy tovább tudjon lépni a körforgásba egy új élet felé. Így a balinézek elsődlegesen elhamvasztják a halottaikat, ami egy nagyon-nagyon összetett szertartás, ennek külön szertartás köre van, tulajdonképpen a hamvasztással nem is ér véget még az egész, hanem azt utána még követi több fontos kis ceremónia, különböző fontosabb templomokban Bali szerte. És ha már így ugye szóba került ez a halott hamvasztás, nem régiben volt az ubudi királyi család egyik tagjának egy óriási nagy ilyen halott hamvasztási szertartása, aminek a különlegessége, hogy ez ugye a külföldiek számára is nyitott volt, tehát bárki, aki arra járt és oda tudott férkőzni, az még megtekintette ezt az egészen lenyűgöző. Ez a temetési szertartás egy nem mindennapi esemény volt Balin, hiszen magát az ubudi király feleségét kísérték végső útjára. Az eseményre hatalmas tömeg gyűlt össze a város főterén, ahol már minden készen állt a szertartásra. Egy ilyen tradicionális hamvasztásnak két elengedhetetlen kelléke van. Az egyik egy torony, amiben a holttestet szállítják, a másik pedig a szarkofág, amiben a holttestet később elégetik. Ez utóbbi az elhunyt társadalmi státuszát is szimbolizálja, és általában valamilyen állat, például bika, oroszlán vagy sárkány alakú. De érdemes a toronyról is említeni pár szót. Erre az alkalomra egy rekordnagyságú, 26 méteres, pontosan 9 emelet magas bambusztornyot építettek. A tornyot és a szarkofágot a főtérről a templomba kellett átszállítani. Ehhez több száz emberre volt szükség, akik a hatalmas építményeket a vállukra kapták, és rohanva indultak neki a fél kilométeres útnak. Itt aztán pillanatok alatt hatalmas káosz lett, ahogy a megindult menet elől menekülve az emberek szinte egymást taposták. A hordárok útközben a tornyot össze-vissza rángatták, hogy egyrészt ezzel tartsák távol az ártó szellemeket és démonokat, másrészt, hogy a lélek nehogy visszataláljon a testbe. A templomba érve a különböző ceremóniák még több órán keresztül zajlottak. A családtagjai áldozati adományokat helyeztek a szarkofág köré, miközben a helyiek balinész táncokat adtak elő. A balinész kultúrában a hamvasztás nem egy szomorú esemény. Ezek végeztével a feleség holttestét átemelték a toronyból a bivaj szarkofágba, majd miután a családtagok elbúcsúztak tőle, az egészet felgyújtották. A családtagok rendszerint nem sírnak, hiszen ezzel meggátolhatják a lelket, hogy a maga útját járja. Valójában ilyenkor szinte senki sem törődik a testtel, hiszen ez csak egy evilági kötelék. A középpontban a szertartás megfelelő lebonyolítása áll, amivel a lélek végleg elszakad ettől a világtól.
A Bikáról jut eszembe, hogy nem olyan régen elmentem Nyugat-Balira, ahol megrendezték a Megkapunk nevű bivajfutamot, tulajdonképpen az aratás lezárása kapcsán, mint egy ilyen hálaadási szertartás, ők ezt mondták, hogy ilyen hálaadási szertartásnak a részeként, de ugye ez tulajdonképpen egy ilyen versenyszériának volt az egyik eleme. Voltál te is ilyenen? Igen, én is voltam már ezen. Nagyon különleges élmény. Ugye, amit viszont itt ezzel kapcsolatosan kiemelnék, hogy ugye ez Nyugat-Balinak az egyik jellegzetessége, viszont nem balinéz eredetű ez a szokás, hanem a szomszédos Jávához tartozó Madura szigetéről származó emberek hozták tulajdonképpen magukkal ezt a szokást, ami azóta már nyilván az ottani helyi embereknek az életnek a részévé vált. Számomra ez nagyon megrázó volt, mint egyébként itt Balin elég sok esemény, ami így a helyi kultúrához kötődik, és ezt nem negatívan mondom, hanem valóban, ugye, mert hát csapkodták a békáknak a hátát ostorokkal, és a végén egy-egy állatnak a háta vérben úszott. Igen, sajnos, hát ugye Balin rengeteg nagyon szép dolog van, de azért előfordulnak leginkább az állatokkal kapcsolatos olyan dolgok, ami nagyon sok nyugati ember számára kevésbé állatbarát. Ugye itt állatáldozatokat is bemutatnak az isteneknek, egyes szertartásoknak, ugye kötelező eleme kisebb-nagyobb állat áldozat. A Mekkepung egy hagyományőrző verseny, amivel a rizs aratási időszak végét ünneplik. A szó jelentése egyébként kergetés. A futamok úgy zajlanak, hogy egyszerre két kocsit indítanak, egyiket a másik után. Előzni nem lehet. Mindkét kocsi ugyanazon az 1,7 kilométeres úton fut. Hogy ki a győztes, azt úgy döntik el, hogy a célegyenesben mekkora a két fogadhajtó közti távolság. Ha az üldöző kevesebb, mint egy kocsinyi távolságra kerül, akkor ő a győztes. Ahogy a képeken is látható, a biztonságra nem fektettek túl nagy hangsúlyt. A több tonnás állatok, igaz egy kitaposott úton, de minden komoly védelem nélkül szinte centikre futnak a nézők előtt. Nem nehéz elképzelni, hogy milyen könnyen lehetnek itt balesetek. A versenyzők rengeteg energiát fektetnek az egész versenybe. A bivajokat feldíszítik, fejükre koronát raknak, szarvukra színes ruhákat húznak, hogy minél pompásabban nézzenek ki ezen a fontos eseményen. A verseny igazi célja pedig nem a pénznyeremény, hanem a dicsőség és az elismerés. És persze a győztesnek járó trófea. Ahogy én itt tapasztaltam, a balinézek életében nem csak az állatok, hanem maga a természet is egy nagyon fontos szerepet játszik, ugye? Így van. Abszolút, ugye a rizstermesztés ugye az adja az egész, majdnem nem a kultúrának az alapját, illetve a természeti erők, a mindenféle formák, amik körülveszik őket, ezek közül is kiemelt jelentőségűek, pontosabban a legfontosabbak a hegyek,
azok közül is ugye az Agung vulkán, ami egy mai napig aktív működő vulkán. Ki is tör. Így van. Ez okozott egy kis feszültséget az utóbbi, lassan most már egy évben. Ugye az Agung vulkán a legmagasabb hegy itt a szigeten, több mint 3000 méter magas, és a balinézek hite szerint ott laknak az istenek. Így mindent, ami ezzel kapcsolatos, ugye az istenekhez kötnek így ezt az aktivitást is. És hát aktivitásból van bőven Indonéziában. Az ország az úgynevezett tűzgyűrűn fekszik, amin rengeteg szunnyadó és még aktív vulkán sorakozik. Ezekből jut néhány Bali szigetére is. Balin a legnagyobb és legfontosabb a már említett Agung vulkán. Az idei kitöréseket leszámítva legutóbb 1963-ban tört ki, több ezer balinész halálát okozva. Ehhez a kitöréshez kapcsolódik egy hihetetlen történet is. Bali legnagyobb templom komplexuma, a Pura Besaki a vulkán oldalában fekszik. A 63-as nagy kitörés során a vulkán lávát is lövelt ki magából, ami a vulkán oldalán zúdult lefelé. Mielőtt elérte volna a templomot, a lávafolyam ketté vált, és pár méterrel került el azt. Így menekült meg a templom, és a benne imádkozó hívek is. A balinézek szerint az istenek ezzel mutatták meg erejüket, miközben könyörületesek maradtak. Szerencsére az idei kitörések nem voltak ennyire súlyosak. A vulkán főleg csak hamut pöfékelt ki magából. Ugye a balinézek számára nem csak istenek léteznek, hanem a szellemek, démonok világa is ugyanolyan létező, tehát a látható és a láthatatlan világ az ő számukra ugyanolyan létező, mind a kettő. És ez teljes mértékben meghatározza a mindennapjaikat, a szertartásaikat is. Itt kiemelném például a transz állapotot. Ugye ez a transz, ez egy olyan állapot, amikor a balinézek hite szerint valamilyen természeti erő, kisebb istenség beleköltözik egy emberbe, és olyan cselekedeteket visz véghez ez az ember, amit egyébként ugye nem tenne meg nyilván egy normális tudatállapotban. Rita, te ezt láttál ilyet? Többféle transz állapotot is láttam. 3-at tudnék megkülönböztetni. Az egyik az, amikor mondjuk egy ember békésen táncolgat, a zene ritmusára átszellemülve, és amikor a zene abba marad, akkor meg kell őt fogni hátulról, mert egyébként összeesnek. Akkor volt egy másik állapot, ami számomra sokkal ijesztőbb volt, mert még nem láttam ilyet, körülbelül tőlem 1 méterre egy lányt megszállt egy szellem. Én nem tudtam, hogy mi történik, de nekem olyan volt, mintha epilepsziás rohama lett volna, mert így rángatózott. De a helyiek már azonnal tudták, hozták a fehér ruhát, amiben elkezdték átöltöztetni, megjelent a papnő, ő is ott mindenféle dolgot csinált vele, és akkor ezek után, amikor felöltöztették, a lány úgymond nyugalomban táncolt tovább. A harmadik, amit láttam, az pedig az volt, amikor táncolt valaki, és valaki a tömegbe, egy másik ember hozta a balinéz tradicionális tört, az úgynevezett kriszt, így hívják, hogy kriszt, és odaadták a hölgynek a kezébe, a hölgy a mellkasához szorította az éles végét a törnek, és minél jobban spanolta őt a közönség, minél jobban biztatta őt a közönség, annál jobban forgatta a mellkasában ezt a tört egy irányú mozdulatokban, és amikor ez nem tudom, eltelt 30 másodperc, vagy valami ilyesmi idő, akkor abba hagyta és táncolt tovább transzban. Egyébként volt tehát sérülés is, van sebesülés, hogy megsérülnek ebben? Bántják magukat ezzel? Amikor én voltam, nem volt, de úgy hallottam, hogy igen. Anette, láttál ilyet? Én is láttam már hasonlót, igen, egy más fajta szertartáson, amin tehát ez egy várható lépés tulajdonképpen, hogy transzba esnek a férfiak, ez az úgynevezett Barong Rangda, amikor a férfiak egy része
szintén ezzel a Krisztel önmaga ellen fordul, ugyanis ők is egy abszolút transz állapotba kerülnek, és akkor jönnek a papok, a papsegédek, akik a szentelt víz segítségével, illetve mantrákkal próbálják őket kihozni ebből az állapotból. Még egy meghatározó eseményt szeretnék kiemelni így a szellemekkel, démonokkal kapcsolatosan. A balinézeknek az egyik legkülönlegesebb ünnepe a nyepi, a csönd napja. Ez az egyik kalendárium szerinti új év, ami általában márciusra esik, és ennek a jelentősége, hogy a repteret, a kikötőket lezárják, nem lehet kilépni a házakból, lámpát gyújtani, tüzet, elektromosságot használni. Ilyenkor ugyanis azt próbálják elhitetni a szellemekkel, démonokkal, hogy nem tartózkodik senki a szigeten, és egy újabb évig ne háborgassák a szigetet ezek a szellemek, démonok, úgyhogy ekkor minden a csendről szól. A csendről jut eszembe. Hallottam balinéz zenét, és azt már mástól is hallottam, hogy nekem annyira ritmustalan és olyan idegen ez a zene, hogy kicsit olyan kusza az egész, nem hallom benne azt a ritmust. Igen, nincs benne a ritmus, de állítólag benne van. Pontosan. Csak nekem nincs. Igen. Én ezt úgy szoktam mondani, hogy ez a gamelán, ez kinek csörömpölő, kinek csilingelő zenekép hat, de ennek abszolút van egy ritmusa. Nyilván kell idő, amíg az ember megszokja ezt a hangzást. De hogyha szeretnétek, akkor most itt a háztulajoknak van is itt ez a bambusz hangszer ugyan, tehát nem a gamelán, amit így van mögöttünk, ez ugye a xylofonos. És meg lehet hallgatni? Meg lehet hallgatni, mert ugye megkérem a családfőt, vagy valamelyik ide tartozó családtagot, hogy játszon neki. Most meghallgatjuk, és kíváncsi leszek, hogy most sikerül-e így testközelből felvélnem benne bármi ritmust, vagy marad számomra az a ritmustalan összebisszaság, úgyhogy... Vágunk! Bisa coba dengarkan Rindi dulu. Rina, wah. Terus. Nah, jangan sih. Remélem önöknek is átjött filmükön keresztül, hogy Bali különlegessége és titokzatossága egyedülálló az egész világon. És bár Bali sok részét már jócskán átformálta a turizmus, az ősi hagyományok iránti elkötelezettséget és a mindennapokat átszövő vallásosságot mégsem tudta megváltoztatni. Sőt, az az érzésünk, hogy a balinézek következő generációja is büszkén folytatja majd őseik tradícióit.